A közelmúltban a veszprémi tornacsarnokban tartotta felkészülését a Európa-bajnokságra az AFSE Egyesület. Mi a kukkantó kamerájával ott jártunk. Vissza 6, 7, 8, 6, 7, 3, 4, visszafele indul és 1, és vissza. Már mutatás fajlak. Jó, következőnél szemből cigányfelés. Jobb, bezár, bal, bezár, jobb, zár, bal, zár. Így gyakorlatilag a sportot a kultúrával kapcsoltuk össze. Azok a tanítványaink, akik hosszú évek óta ebben a fitness sportágban dolgoznak, egészen óviskortól iskoláskorig, a Béres Alexandra utánpótlás sportágában, ők azért egy komoly szintéren vesznek részt, produkciókat tudnak mutatni, gyakorlatokat, show jellegű táncos akrobatikákat, és a hosszú évek értékes munkáját mi összerakjuk egy olyan előadásba, ahol ők meg tudják mutatni azt a munkát, ami ez mögött van. Tehát gyakorlatilag itt nem csak a versenyekről szól, meg arról, hogy hányadikak vagyunk a versenyen, hanem arról, hogy jöjjünk egy picit össze a családokkal, nézzük meg azt, hogy mik azok az értékek, amik a versenyek mögött vannak, és ezeket tesszük produkcióba. Ezt neveztük el Fit Színháznak. 11 éve kezdődött, hogy pár gyerekkel kezdtem el foglalkozni. Én a Szertornából jöttem át, ott egy generációt végigvittem, és gyakorlatilag én nem is tudtam, hogy mi ez a sportág. Ez a sportág bizony a 21. század sportja. Itt komplexen valósul meg a tánc, az akrobatika, és egy olyan új produktumot tudunk színpadra tenni, ami nekem is szakmai kihívást jelent, és aztán szeretetből, hogy elkezdtem foglalkozni a gyerekekkel, egyre többen lettek, és hát azt lehet mondani, hogy a mai ugye 10 évre tekintettel olyan népszerűvé vált ez a sportág, hogy több ezren is űzik az országban, több sportegyesület vesz benne részt, és van olyan komoly megmérettetése, ahol a gyerekek meg tudják mutatni azt a munkát, ami benne van. Hazai szinten először is az iskolában mérettetjük meg magunkat, hogy ki az, aki alkalmas arra, hogy majd egyszer a színpadra kerüljön. Aztán, amikor már arról szól a történet, hogy komoly célokkal mi versenyekre tervezünk, akkor vidéki, országos megmérettetésen vesznek részt. Ha jól tudom, 12 ország, aki már részt vesz, és komolyan űzi ezt a sportot, és Európa kupát, Európa bajnokságokat rendeznek. Most például Izlandon rendezik meg az Európa bajnokságot a gyerekeknek. Elmondhatjuk azt, hogy nem csak egyéniben kvalifikálódott versenyzünk az Európa bajnokságra, hanem kis csapatban és nagy csapatban is, és korosztályokban is. A nagy lányok közül is, és a kisebb lányok közül is van olyan csapatunk, aki képviseli majd Magyarországot. Kajdi Lili már 6 éve foglalkozik ezzel a sporttal. Korábban ritmikus gimnasztikázott, de szerette volna magát kipróbálni más területen is. Nagyon szeretek táncolni, és jó gyakorolni az új elemeket, jó érzés, amikor sikerül valami, vagy jó előadni egyszerűen egy gyakorlatot, vagy jó érzés, amikor valami eredményem születik. De egyéniben versenyzel, vagy csoportosan is? Egyéniben, duóban és csapatban is. Egyéniben, még kiskoromban, amikor oroszlán voltam, akkor van egy országos első helyem. Aztán másodosztályban, mert ez még a dance volt, dance korcsoport, Fit Kid Dance, másodosztályban pedig az már egy nehezebb szint, ott is 2 első helyezésem volt, és most első osztályban az a legnehezebb, ahol volt egy második helyezésem, és ez segített abban, hogy kijussak az izlandi Európa-bajnokságra. Az októberi Európa-bajnokságra Lili is már nagy szorgalommal készül. Én az egyénimmel indulok, ahol ilyen török hastáncos vagyok. Duóban fogok indulni, ahol az egyik barátnőmmel kung fu harcosok leszünk, és csapatban, ahol pedig betörők. Legjobb barátnők vagyunk, és azokat is nagyon szeretem, akikkel csapatban vagyok együtt. Edzéseken találkozunk, de valamikor, mert annyira jobban vagyunk, hogy külön is összejövünk, és akkor így együtt vagyunk. Nekem minden héten van edzésem, 7 óra edzés, és mellette tudok tanulni, kitűnő tanuló vagyok. Hogy alakul egy napod? Úgy van, hogy először elmegyek iskolába, utána tanulok, elmegyek edzésre, és utána is folytatom a tanulást. És ez minden nap így van?
Igen. A csapatnak ezúton is sok sikert kívánunk az októberi izlandi EB szerepléshez.